Sziasztok mindenkinek, és nagy szeretettel üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. Ahogy a címből is láthatjátok, ma egy főzős videót hoztam nektek, méghozzá nem is akármilyet. 3 recept lesz ebben a videóban, komplett elkészítéssel és komplett kóstolással, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem! Ez a 3 recept nem a klasszikus magyar vonalt hozza. Volt 3 olyan étel, amit mindig is szerettem volna kipróbálni. Biztos nektek is van ilyen, hogy láttok egy tök jó receptet, lefotózzátok, majd megcsinálom. Na hát, nekem ebből több száz van a telefonomban, és most kiválasztottam 3 olyan receptet, amihez minden volt itthon, és nem kellett külön érte menni a boltba. Az első recept ebben a videóban a húsrajongóknak fog kedvezni, aki akarja, elkészítheti hús nélkül is. Az első receptünk ebben a videóban egy nagyon-nagyon finom, egyszerű, gyorsan elkészíthető rakott krumpli lesz, egy kis csavarral, mutatom nektek. Sziasztok! Hát jöjjön is akkor az első recept. Egy nagyon-nagyon egyszerű, hamar elkészülő, olcsó, ám bár reményeim szerint nagyon finom receptet hozok el nektek, ami nem más lesz, mint rakott édes burgonya. Ugyanúgy készül, mint egy sima rakott krumpli, csak annyi különbséggel, hogy a kolbász vagy virsli helyett itt csirkehús került bele, és tejföl helyett naturjoghurt került a tetejére, tehát egy nagyon fehérjedús ételről beszélünk, és ugye a krumpli ez esetben sima krumpli helyett édes krumpli. Mutatom, hogy készült, nagyon egyszerű, és jövök vissza a kóstolással. Elkészült a rakott krumplink, nagyon-nagyon jól néz ki, és szerintem baromi finom lesz. Szépen nem tudom kiszedni, mert kerek alakú, bánja a fene. Brutálisan jó illata van, könnyű, na, hát kóstolunk. Elkészült ez a nagyon egyszerű, gyors, ám bár egészséges étel, és én farkaséhes vagyok, mert nagyon korán reggeliztem. Igaz, már korán elkészült, 9 órakor, úgyhogy most meg kellett mikróznom. Na de nézzük is meg. Nagyon finom az édes krumpli, és igazából a múltkor olvastam egy ilyen tanulmányt, hogy semmivel nem jobb egyébként az édes krumpli semmilyen értékben, mint a sima, csak úgymond fel van hype-olva, viszont én nagyon-nagyon szeretem az ízét, és nekem sokkal könnyebb ez a fajta krumpli, mint a sima. Nagyon-nagyon jó. Paprikás krumpliban már készítettem édes krumplit, de lehet, hogy már rakott is volt, nem tudom. Egyébként nagyon kicsi mennyiségekről beszélünk. Ez a hús nagyjából 5 deka, egy édes krumpli és egy tojás. Nem szedtem ki még az összest, ott van. Fogok mellé fogyasztani ilyen paprikát, ami csípős. Én az eredeti rakott krumplinál mindent ugye nyersen rakok bele, kivétel a tojást, itt viszont mindent előfőztem, és igazából már csak fólia nélkül kellett sütnöm 20 percig. Nagyon könnyű és nagyon finom, kis petrezselyemmel díszítettem. Aki akar, rakhat rá tejfölt, kivettem, de nem fogok rakni rá. Igazából ez a recept azért tetszik nekem, mert klasszikus alapanyagok vannak benne, és nagyon gyorsan elkészül, de mégsem az a hagyományos, hanem egy picit eltér, mert tudjátok, azért néha én is már unom azokat a szokásos receptjeimet, bár rakott burgonyát sem szoktam sűrűn enni, ez nagyon-nagyon ízlik és nagyon finom, úgyhogy örülök, hogy ezt kipróbálhattam, és ráadásul a csirkehús azért egy picivel jobb értékekkel bír, mint mondjuk egy kolbász, és nagyon-nagyon szeretem azt, hogy fehérjedús ez a mai ebéd, ami által tovább fogom bírni úgy, hogy nem eszek, mert hogy laktató. Naturjoghurt is nagyon jó a tetején. Összességében, ha pontoznom kéne, 5 pontból én ezt az 5 maximális pontot meg is adnám, mert tökéletes. Próbáljátok ki, hogyha tetszett nektek ez a recept.
Itt is vagyok a második recepttel, egy szintén nagyon egyszerű étel, viszont ez már egy nemzetközi étel, az olaszok egyik kedvenc street foodja, ez a rizsgolyó, más néven arancini, ami többféle verzióban lehet elkészíteni. Én megmutatom, hogy én hogy készítettem az enyémet, úgyhogy csapjunk is bele a második receptbe. Sziasztok! Picit vizes hajjal vagyok, de itt vagyok. A második ételünk ebben a részben pedig nem más lesz, mint arancini. Az arancini egy olasz étel, ami egyébként Szicíliából származik, de mivel több helyen is készítik, változhat az elkészítése. Az az igazság, hogy én nagyon-nagyon szeretem a rizsgolyót, és a múltkor az egyik áruházláncban vettem is egy Miralit terméket, de borzasztó csalódás volt számomra, és azóta itt volt a kis agyamba, hogy én bizony ezt el fogom készíteni. Ez az étel egy nagyon egyszerű, gyors és olcsó étel, és tipikusan egy maradék megmentős étel. Na most van olyan fajtája ennek az ételnek, ahol a rizsen kívül van benne marhahús és borsó. Van olyan, amiben csak a rizs van és sajt, és én ezt a verziót választottam, mert ehhez minden volt itthon. Már reggel nagyon korán elkészült, és alig várom már, hogy megkóstoljam, de akkor mielőtt megkóstoljuk, elmondom nektek, hogy én hogyan készítettem, mivel hogy nekem ez egy 7 napos rizs volt a hűtőben, és nem terveztem, hogy ez lesz belőle, de nyilván ez lett belőle, mert ételt nem szoktam kidobni. Ezért én ezt a rizst, amit 2 nappal ezelőtt megfőztem, én fel akartam egy picit turbózni, úgyhogy egy kis vörös hagymát pirítottam le, és itt ugye most én kihagytam a vajat, meg kihagytam a húsleves kockát, mivel már meg volt főzve a rizsem, és nekem nincs itthon delikátom meg ilyesmi. Ezért ugye én úgy voltam vele, hogy a húsleves alaplét, azt én már nem fogom belerakni ebbe a főtt rizses dologba, ezért egy kis leves kockával ízesítettem a pirított hagymát, és azt hozzákevertem a rizshez, ami már ugye 2 napja a hűtőben volt, és ezután én még fűszereztem egy kis paradicsompürével, meg készítettem egy mártogatóst is, és igazából formáztam belőle ilyen kúp alakot is, meg kör alakút is, kinek hogy tetszik. Volt egy ilyen sajtrúd a hűtőbe, azt felvágtam, és azokból helyeztem bele ezekbe a golyókba. Utána pedig liszt, tojás, zsemlemorzsában megforgattam és kisütöttem, de láttam olyan verziót is egyébként, ahol víz és liszt bundában sütik, szóval én maradtam a hagyományos verziónál, úgyhogy sok volt a duma. Szerintem kóstoljuk is meg, és nézzük meg, hogy hogyan sikerült felhasználni a 2 napos rizst ahhoz, hogy együnk egy finomat. Itt néznek ki az arancinik, mivel ezek már réges-régen kész vannak és kihűltek, ezért én most ebből 2-t ki fogok venni és megmelegítem. Itt is vagyok a rizsgolyóimmal, brutálisan jó illata van, úgyhogy mindjárt meg is kóstoljuk őket, viszont hoztam ide egy kis bazsalikomos paradicsom sűrítményt, amiben van még pici olívaolaj és só, viszont ez nem az, amit szoktam, nem az a minőségi mutti szósz, szóval nem biztos, hogy ezt fogom menni hozzá, viszont hoztam ide majonézt és édes chili szószt, úgyhogy valamit kipróbálunk mellé. Na, hát akkor nézzük is meg, közelebb jövök hozzátok, közelebb tolom a tányért, és megnézzük, hogy úristen, hú de meleg, úristen, nagyon foszlós, látjátok, ott van a sajt. Na most ebben nem mozzarella sajt van, pedig az is van itthon, azt a holnapi pizzapartira tartom, hanem sima, milyen kis sajtrúd volt, sima félkemény sajt. És akkor itt is van, az állaga, az brutális. Van benne cucc bőven. Na hát ugye ez ilyen street food egyébként, kézbe kéne enni, de ez annyira lágy lett, hogy én maradok így most ennél a résznél. Na nézzük meg, hogy milyen. Mondjuk ebbe pont nem jutott sajt, de egy kicsi. Előbb így önmagában, aztán pedig belemártjuk valamibe. Brutálisan jó. Nem tudom, milyen lehet az eredeti, mert olaszban nem ettem arancsinit, de ez ahhoz képest, amit ettem a múltkor, az a Miralit, amúgy az még mindig meg van mencsvának. Ez brutálisan finom, úristen. Nagyon jó. Petrezselyem. Egyszerű kajának mondanám, de nem egy kalóriaszegény, viszont tényleg ebből a fél pohár rizsből egy kiadós
étel jött létre, és még ott van a fele. Wow! Nagyon jó! Rakok ide ebből a mártogatósból egy kicsit, rakok ide az édes chili szószból, ha engedi, és rakok a majonézből is. Ez is egy húsmentes étel, de el lehet készíteni hússal is, ahogy mondtam nektek. Lehet majd úgy is megcsinálom legközelebb. Na nézzük akkor a falatkákat, nézzük előbb majonézzel. Jó, nézzük az édes csilivel. Édes csilivel minden még jó. Nagyon jó. És akkor nézzük ezzel a paradicsom szósszal, amiért annyira nem vagyok oda most. Az annyira nem jön be most nekem, de az arancini istenileg. Próbáljátok ki, hogyha van kedvetek. Finom volt a rakott krumpli is, de most büszke vagyok magamra, nem esett szét. Felturboztam a rist, nem ment kukába semmi, és még egy tökéletes, újdonságos ebédet is készítettem. Még el tudnám képzelni, hogy tejfölbe mártogatom. Nekem ez az étel számomra 5/5 volt. Ha gondoljátok, készítsétek el. És a harmadik étel szintén egy olyan étel lesz, amit régóta meg akarok csinálni, és volt itthon hozzá minden, még az egyik régi főzős videóban volt hozzá egy kis spenót, úgyhogy így készült ez az étel, amit mutatok is nektek. Hát sziasztok! Elhoztam az utolsó receptet ebben a videóban, ami nem más lesz, mint egy spenótos pitel. Úgyhogy mondom is nektek, hogy hogyan készítettem, aztán jövök vissza az utolsó kóstolással ebben a részben. Pici hagymát és fokhagymát lepirítottam olajon, sóztam és borsoztam, majd hozzáadtam a fagyasztott spenótot. Nekem ebből nem volt egy teljes csomag, mert ez egy ilyen megmaradt spenót volt, és igazából kiolvasztottam ezt a jegesre fagyott spenótot. Amikor kész volt ez a massza, félre raktam, és egy külön edénybe raktam lisztet, ez csak így szemmértékre, egy tojást, egy kis tejet, egy kis trapista sajtot és kaprot. Ehhez hozzáadtam a spenótos masszámat, egy spatulával kikevertem, és egy olajozott, hát ilyen kis őzgerincszerű formába beleraktam, a tetejére raktam zsemlemorzsát, és fél óráig sütöttem a sütőben. Ennyi a recept, nagyon egyszerű, nagyon finomnak tűnik, úgyhogy szerintem kóstoljuk is meg. Itt van a formánk, egyébként jénaiban is lehet sütni, attól függ, mekkora adagot akarunk. Én most megpróbálom úgy felvágni, hogy a közepéből, hogy mindenképpen szebben tudjam tálalni. És most akkor ki is fogom szedni. Így néz ki belül, jó sok spenót van benne. Ilyen gyönyörű lett ez a spenótos pite. És akkor bele is vágok, hogy lássátok így is, hogy mennyire vágható. Van benne anyag bőségesen. Mutatom közelebbről, így néz ki. Hát el is készült a spenótos piténk. Nekem egyébként nem ez lesz ma az ebédem, szóval én tényleg csak egy falatot fogok belőle megkóstolni. Spenót, megosztó alapanyag, aki szereti, szereti, aki nem, nem. Tényleg ez egy elég megosztó étel. Na nézzük is meg, jól átsült, kóstolom. Nagyon tömény lett. Ha az állagát kéne elemeznem, akkor azt mondanám nektek, hogy olyan, mint egy ilyen szivacs. Nem tudom, hogy látjátok-e. Szerintem lehet, hogy túl sok volt a spenót ehhez, de nagyon finom. Viszont egy kis fokhagymát még elbírt volna, így önmagában szerintem ez ilyen nyögvenyelős. Úgyhogy én ehhez ajánlanék nektek egy nagyon finom naturjoghurtot, egy kapros naturjoghurtot, vagy valami kis mártás mellé, amit szerettek, mondjuk tejföl, esetleg majonéz, mert ez így önmagában finom, de olyan nyögvenyelős, ez az igazság. Úgyhogy nekem holnap lesz ez az ebédem, és ezt fel fogom egy kicsit turbózni majd, egy kis joghurttal, lehet egy kis sonkával, és egészséges és sikerült alapanyagokat megint felhasználni, és pontozzuk ezt az ételt, és én az 5 pontból én azt gondolom, hogy az 5-öt nem adnám meg, legyen csak egy 3,5 pont, mert ez így önmagában szerintem hiányos, ehhez mindenképpen kell valami kis krémes dolog, de ha tetszett nektek ez a recept, akkor készítsétek el. Hát itt a végére értünk a videónak, remélem tetszettek nektek ezek az egyszerű, gyorsan elkészíthető receptek. Őszintén megvalva jól esett egy kicsit kimozdulni a komfortzónámból és új ízeket behozni. Úgy éreztem, hogy ezek tök jó receptek, nagyon-nagyon tetszett, hogy gyorsan elkészülnek, finomak és viszonylag olcsó kategória, és mégis egy más
ízélményt ad, egy picit kiszökkent a hétköznapokból engem. Ha tetszett nektek ez a videó, akkor nagyon-nagyon szépen köszönöm, ha dobtok egy lájkot, és ha van lehetőségetek, akkor hype-oljátok ezt a videót, így felkerülök a hype listára, és még több emberhez eljut a videóm. Találkozunk egy következő videóban, legyen szép napotok, sziasztok!